Jó reggelt, sziasztok! Elérkeztünk ehhez a naphoz is, a kakaós csirákat tesztelem, vágtam fel, illetve fogom majd megkóstolni, hogy egy kicsit pörgősen rejjük. A felsősorban látjátok egyébként azokat a kakaós csirákat, amelyek 200 forint alattiak, 75 forinttól egészen 199 forintig, most a Fornet egyébként akciós, 119 forint. Én azt gondolom egyébként, hogy a videó végére megértitek, hogy most miért jó ezt megvenni. Az alsó sorban a Lipóti pékség, valamint egy helyi Európa pékség, illetve a Félegyházi pékség, valamint a Norbi Áptét kettőcsiga található. Ezek már azért bőven 230-250, a Félegyházi 270 forintos kakaós csigája után 499 forintos Áptét kettőcsiga egyáltalán nem meglepő. A tömegét illetve is már lemértem őket. Átlagos, általában olyan 83 és 200 gram környékén van, kivéve egyébként a Norbi csiga, ami 79 gram. Tehát a Norbi csiga 499 forint, 79 gram. Jó, levágattam egy picike darabokat már, úgyhogy most megkóstoljuk. Kezdjük a Tesco kakaós csigával, 75 forint. Jó, finom, de kétség kívül, hogy ahogy látjátok, nem, nagyon fehér, mint a többi, a legfehérebb. Van egy érezni rajta a lisztet, érezni rajta magát a tésztát. Igen, lehet, hogy ezt még lehetett volna sütni. Igen. De abszolút rendben van. Nekem a kedvencem, de hát nézzük. Penny. A Penny kakaós csigát a Fornetti gyártja, ahogy az üzletben megkérdeztem és el is mondták természetesen, 83 grammjával nagyon kellemes. Egy nagyon jó kakaós tisztad. Egyébként kellemesen ragadós a töltet, ami szerintem én nem is nagyon szeretem, hogyha egy kakaós csiga ragad. Na akkor kóstoljuk meg az Auchan kakaós csiga. Ez 99 forint és 100 gram. Ez volt az egyetlen egyébként, amihez, hogy most véletlen vagy szándékosan hozzá volt ragadva a sütőpapír. Én ezt jó ötletnek tartottam, akár véletlen volt, akár szándékos, mert így legalább kevésbé koszolta össze, akár az acskót, akár a kezem, hogyha kivettem belőle. Ez is kellemes. Ez legalább annyira kakaós, mint a Penny kakaós csigája, de kétség kívül, hogy ebben is azért jóval több a tiszta. Nem hiába a tömegét illetően, azért egy 100 gram. Nézzük meg a Szilkóban másságot, az ottani pékek által gyártott kakaós csigát, ami 139 forint és 200 gram, legnehezebb egyébként, 204 gram. Hát ezért nem szeretik a kislányaim, mert bár van benne kakaótöltet, de arányaiban illetve, mivel ebben van a legtöbb tészta, ebben látszólag is egyébként, és érzetre és harapásra is, gyakorlatilag csak a tésztát rágom. És érzek némi édességet, cukrosságot, de a kakaó markáns ilyen kis karcossága az egyáltalán nem jön át. Eddig szerintem nekem a Penny az abszolút favorit. Nézzük a Fornetti kakaós csigáját, ahogy említettem 199 forint, egyébként de most 119-en meg lehet kapni. Nagyon kellemes a tészta, jó? Szerintem összhangban van magával a töltettel, hanem nagyon finom és érdekes rumos íze, úgyhogy nekem ez itt eddig a legjobb, egyébként a Penny és a Fornetti. Árérték arányban kétség kívül, hogy a Penny, ami értelemszerűen a Fornetti gyártmány, az jön be nekem, de hogyha választani kellene, akkor én inkább egyébként a Fornetti tenném, hanem van egy ilyen nagyon kellemes, hogy mondják, sport szeret íze. Nekem ízlik.
Amit most bekaptam, ez a Liputi pékség. Hát ebben is azért van tészta rendesen, de nem annyi töltet, ami ellensúlyozna a tésztán. Ezért bár van egy ilyen kakaós íze, kétség kívül a csigának, viszont azért van benne kakó, de ebben is inkább egyébként a tészta az, ami dominál. Én azt szeretem, ahol a kakaó és a tészta tekintetében vagy egy ilyen egyensúly van, vagy egy picit egyébként a kakó javára eldől. Nézzük meg az Európa pékség kakaós csigát. Nagyon krémes maga az állaga, ami benne van. Már-már cukorszirup lenne benne. Érdekes. Vagy lehet, hogy a tészta víztartalma az, ami a kakaót és a benne lévő cukrot így feloldva egy ilyen cukorszirup állakú. De nagyon éles kétségkívül. Nézzük akkor egyébként a félegyházi kakaós csigát. Szerintem a szállítás során valószínűleg megnyomódott, mert ez nagyon kivalapul. Nem szoktak szerintem ilyen lapított csigát adni, ez most nagyon-nagyon kivalapítva. Nagyon kellemes maga a tészta és a töltetnek az egyensúlya, még akkor is, hogyha kicsit furcsán néz ki. A töltet és a benne lévő cukor nem olvad el teljesen egyébként, és egy kicsit így ropog a fogad alatt a cukor, de szerintem ez teljesen jó. Annyit azért tudni kell, hogy még a felső sor 200 forint alatti csiga, addig az alsó az bőven 200 forint felett, tehát 230 a Lipóti, 250 az Európa pékség, 270 pedig a félegyházi, és akkor kóstoljuk meg egyébként az update csigát, meglátjuk milyen eredménnyel. Ahogy mondtam, ez a legkisebb és a legdrágább. Na nézzük. Sokat gondolkoztam azon, hogy mennyire lehet igazuk azoknak, akik azt kommentelik, vagy azt írják, hogy a keto csinálnak nincs íze. Na most ezt meg is tudom erősíteni, meg is tudom cáfolni. Tényleg nincs íze, kakaós íze egyáltalán nincs. És valamilyen íze az van, de inkább azt a tészta adja, és nem a kakó. Kakót egyáltalán nem lehet benne érezni. Úgyhogy ez a töltet nem tudom, hogy mit tartalmaz. Nem tudom, hogy hol gyártják, nem tudom, hogy ki gyártja. De az biztos, hogy én nem érzem rajta a kakó ízt, csokoládét, egyáltalán nem semmilyen ízt. Se sót, se édesen. Úgyhogy mindenki dönts el. Az én javaslatom kétségkívül a Fornetti és a Penny, hogyha valaki a Tesco-ban, vagy a Penny-ben, vagy az Auchan-ban jár, én azt gondolom bátran megveheti ezeket a csikákat. Jó, kétségkívül van benne megfelelő mennyiségű cukor és szénhidrát, le kell dolgozni, járni kell edzőterembe, mozogni kell, kerékpározni kell, sétálni kell, aki kisgyerekkel, fára kell mászni, fringázni kell, minden, amit csak el lehet képzelni. Jó, holnap, ha jól emlékszem, mit is terveztem, sajtos rúd lesz. Én nagyon szeretem a sajtos urat személy szerint, úgyhogy én azt már nagyon várom. Vigyázzatok magatokra, jó étvágy az evéthez, és holnap találkozunk. Sziasztok!